Tiszteletem mindenkinek, ez lenne a Promag 335E állványos szalagcsiszológép. Amerikai piacon inkább Jet néven ismert. Ugye a Jet és a Promag egyesültek az elmúlt években. Így néz ki a gép. 2,25 kW-os motorral. Ha a fedelet felhajtjuk, akkor 75 cm hosszan lehet rajta csiszolni. Masszív típus, alul az állványba gyűjti a tulajdonképpen elcsiszolt anyagot. Ott van egy ülepítő tartály az aljába, csak nincs bekötve még. A cső ott van a csomagolás aljában. Önért egy vevőnk, bocsánat, nem csomagoltam ki teljesen a gépet, de nem szeretném, hogyha megsérüljön. A francia, svájci cég, hál' az égnek, nem papírdobozba küldözgeti ide a drága gépeket, hanem fakaldába. Tehát teljesen jó szállítható. Így néz ki a gép, remélem azért jól látható így is. Az alkatrész pótlásra annyit, hogy ilyen 10-12 év után szoktak a vevők rendelni hozzá általában első bordáskereket, de azon kívül nem nagyon történt hozzá alkatrész rendelés, úgyhogy nagyjából elmondhatjuk, hogy strapabíró típus. És ezek is általában zömében olyan cégek, akik legalább 2 műszakban dolgoznak vele. Kicsit bekapcsolom, majd megnézzük, hogy néz ki üzembe. Hát ilyen. Köszönöm mindenkinek, aki megnézte a videót.